Lágy ez a csend, ahogy várja, hogy hangok áradjanak zöld ereiben. Feltett lábbal ülök a kopottas fotelben, és figyelem, ahogy elém lép egy angyal. Mosolyogva néz rám, szemében egy csepp zavar. Talán nem érti, miért kételkedem. Kérdően nézek felé. Mi van a nevedben? Kell lesz, és ez erőt ad. Az asztalon a hamutálca mellett lemezek. Találomra kiválasztok egyet. A borítón egy fehér kabrióban hárman ülnek. Beteszem a korongot a lejátszóba. Halkan hallgatni kezdem. Legyen mondjuk a negyedik dal. Szőlőszemek, napszemüveg, ágy és tévé, miben már rég nincs műsor. Aludni kéne, megnyugodni, hogy elérjen a végtelen álom. Megtanultam tőled a leckét. Élem a saját életem. Sajtos szendvics kávéval. Zuhanyfülke. Felveszem a legjobb ruhám. Rágó gumi a zsebben. Napszemüveg a fejemen. Még egyszer ellenőrzem a jelet a tablettán. Elmosolyodva tudom, ma elsöpör a tomboló vágy. Gyere, menjünk hozzám! Te is tudod, mi következik most. Add meg magad, ennek így kell lennie. Mindketten megkapjuk, amit akarunk. Ígérem, holnap reggel omletté változom. Nem akarom látni szemedben ezt a furcsa zavart. A bizonytalanságot, a kétséget. Ahogy előttem állsz, egyszerűen gyönyörű vagy. Érzem a szíved dobogni. Hullámzik a mellkasad vadul. Gyengéd voltál. Ne haragudj, nem rád gondoltam közben. Nem kell a számod. Ez ennyi volt. Te is élvezted. Élvezned kellett. Ne menj még, elmesélek mindent. Hallgasd, mert neked is szólhatna a test és vallomás. Hosszú útról térek meg, fárasztó és önámító utazásról. Boldogság áruhában felfedeztem a legmélyebb mélységet és a legmagasabb magasságokat. Bármi történhetett, nem féltem, mert nálam lapult a boldogság a legkülönfélébb formákban. Felnéztem az égre, kiálltam a világ peremére, a sötétségbe vetettem magam, és éreztem, hogy befogad a csillagtenger. Újra élvezem az életem. Örülök a mindennapi örömöknek. Újra kinyílt szemmel figyelek. Kihajolok az ablakon, miközben te illat lengi át a szobát. Ma este haladt el az ablak előtt a színpompás esti karnevál.
De semmi sem tarthat örökké. Sem a jó, sem a rossz. És bármelyikből bármennyi kijuthat bármelyikünknek. Már nem szól a gitár, csak papírpoharakat kerget a szél. A csendben nekem te jutottál, és nem akarom eldönteni, hogy ez jó vagy rossz. De jobban esne, ha nem lenne rajtad szellemmaszk. Felbontottam az itt hagyott leveledet. Nekem szóló sorok, mondani akarnak valamit. Elhiszem, amit írtál, nem tehetek mást. Százezerszer is leírod, hogy nem adom fel. Zavart vagyok, magam sem tudom, mit akarok. Kezem az öngyújtó után kutat. Rágyújtok, lassan kifújom a füstöt. Olyan, mintha a lelket szállna el belőlem. A fény felé tartom a papírt. Remélem, érsz valami igazat is. Mindent megígérsz újra, de van egy mondat. Csak három szó, amit szeretnék a szádból hallani. Már azt írtad egyszer, hogy még bízd meg bennem. De nem ezt írtad. Ez csak az agyam szüleménye, a képzeletemé, a reményeimé. Válaszolnék erre a levélre, de nincs több szó, amit mondhatnék. A fiókban már várnak a neked szóló elküldetlen levelek, hogy elégessem őket. Ugye megérted? Köszönöm. Vége lett a lemeznek is. Furcsa, de úgy érzem, mintha rólam szólt volna.